Ezek az állatok olyat tudnak, amit az emberi agy nehezen fog fel. Az elefánt az egyetlen állat, ami nem tud ugrani. A kenguru nem áll le a növekedéssel. Egész életében folyamatosan nő. Egy csiga képes akár 3 évig aludni, ha a körülmények nem megfelelőek. Ha megcsiklandozol egy patkányt, nevet csak olyan frekvencián, amit nem hallasz. Most figyelj, de előtte nyomj egy lájkot. A teve gond nélkül megeszi a tüskés kaktuszt. A szája belülről ehhez van kialakítva. A kékbálna szíve akkora, hogy a dobbanása kilométerekről is érzékelhető. Amikor a kékbálna mélyre merül, van, hogy naponta csak néhányszor ver.